A Richter kiemelkedően fontosnak tartja az egészségügyben és az oktatásban dolgozó nők kreatív ötleteit, melyek megkönnyítik szűkebb és tágabb környezetük mindennapjait, és segítik hivatásuk kiteljesedését. A Richter Anna-díj olyan innovatív ötletek megvalósításához nyújt anyagi és szakmai támogatást, melyek egészségügyi vagy oktatási intézményekben, szervezetekben tevékenykedő orvosok, egészségügyi dolgozók, gyógyszerészek, kutatók, pedagógusok, diákok és hallgatók körülményeit javítják, hozzájárulva jólétükhöz. Ha aktívan dolgozó orvos, egészségügyi dolgozó, gyógyszerész, pedagógus, kutató, diák, illetve hallgató vagy, és neked vagy maximum 5 fős csapatodnak van egy jó ötlete, akkor ne habozz, és küldd el nekünk! Ha a zsűri vagy a közönség titeket választ, tiétek a 6 díjazott projekt egyikének megvalósítására szánt 4 millió forint. Richter Anna-díj. Tegyünk együtt egy közös célért!